Köszönöm szépen, Gabriella, hogy eljöttél. Hú, olyan csúnyán nézel a fiadra, miért? Semmi. A párod elmondja neked is, hogy mi az, amit szeretne elindítani, vagy amiben segíteni szeretne. Nekem? Elmondja neked, igen. Én csak azt szeretném, Gabi, hogyha vagy kibékülnél a fiaddal, hogy ne veszekednétek, mert ez így nem jól látni azt, hogy te örökösen ideges vagy, meg minden, ez neked az egészségedre se jó. Vagy valamit csináljatok, hogy ne legyen ez a köztetek, az a macska egész. Rólam mit mondott ez a mocskos gyerek, mi? Mit mondott? Na, mit mondtál, Jóska gyerek? Most pofázál? Nem mondott szóval semmit. a párt meg én nagyon vertünk, mi mondtuk tőkkel, meg ilyenekkel. Ilyet soha nem is mondtam. Mi nem mondtál? Ne hazudjál, te köcsög! Te, mert fölrúglak. Mi? Én nem mondtam ilyet. Miért nem mondtál? Miért nem mondtál? De nem mondtam. Miért nem mondtál? Én nem mondtam ilyet. Szóval apád elvert téged bébózütővel, meg ilyeneket mondasz. És még te vársz. Aztán tegnap még följössz hozzám, zabál.